Bevezetés. Cesare Lombroso professzor halála előtt személyesen foglalkozhatott azzal a kötettel, amelyet lánya és munkatársa, Gina Lombroso Ferrero, a neves történész felesége, állított össze, és amelyben összefoglalja Lombroso nagy értekezésének következtetéseit a bűnözés okairól és a bűnözők kezeléséről. A kötet bevezetőjének megírása volt az utolsó irodalmi munka, amelyet a neves szerző végső betegségében még be tudott fejezni. Talán érdekes lehet az amerikai olvasók számára, amelyben a modern büntetőjogi iskola gondolatai, amelyeket a Criminal Man című művemben fejtettem ki, lányom oly tömören összefoglalta, hogy hogyan születtek meg bennem ennek a tudománynak az első vázlatai, és hogyan öltöttek fokozatosan formát egy konkrét műben, vagyis hogyan jött létre a modern büntetőjogi iskola, amelyet egyesek elleneztek, mások viszont szinte fanatikusan támogattak, különösen Amerikában, ahol a hagyományoknak kevés befolyása van. Emlékeimet és a témával kapcsolatos tanulmányaimhoz kapcsolódó dokumentumokat áttekintve megállapítom, hogy két alapvető gondolat, például az, amely azt állítja, hogy nem az absztrakt bűncselekményt, hanem magát a bűnözőt kell tanulmányozni, hogy megfelelően kezelni lehessen bűncselekményeinek rossz hatásait, és azt, amely a vele született bűnözőt részben patológiás, részben atavisztikus anomáliának, a primitív vadember újjáéledésének tekinti, nem egy egyetlen mély benyomás hatására merültek fel bennem azonnal, hanem egy sor benyomás eredményeként. Ezeknek az első, homályos gondolatoknak a lassú és szinte tudatalatti összekapcsolódása egy új rendszerhez vezetett, amely eredetének hatására minden későbbi fejlődésében megőrizte a kétség és a határozatlanság nyomait, a születését kísérő vajudás jeleit. Az első ötlet 1864-ben merült fel bennem, amikor hadiorvosként szabadidőmet az olasz katonákról szóló tanulmányok sorozatával töltöttem. A kezdetektől fogva meglepett egy jellemző, amely megkülönböztette a becsületes katonát gonosz bajtársaitól. Az utóbbiak tetoválásának mértéke és a testüket borító minták életlensége. Ez az ötlet azonban nem hozott eredményt. A második ihlet akkor jött, amikor egy alkalommal, kollégáim nevetése közepette, megpróbáltam a pszichiátriai tanulmányokat kísérleti módszerekre alapozni. Amikor 1866-ban, a klinikai kísérletek légköréből frissen kilépve, elkezdtem pszichiátriai tanulmányokat folytatni, rájöttem, hogy a eddig nagyra becsült módszerek mennyire alkalmatlanok, és hogy az elmebetegek tanulmányozásában mennyire fontos, hogy a beteg, és ne a betegség legyen a figyelem középpontjában. Ezen elképzeléseknek tisztelegve a mentális elmebetegségek klinikai vizsgálatában alkalmaztam a koponya tanulmányozását, méréseket és súlymérésekkel, esthessiométer és kraniométer segítségével. Ezeknek az első lépéseknek az eredményei megerősítettek abban, hogy ezt a módszert alkalmazzam a bűnözők tanulmányozására is, vagyis a bűnözők és az elmebetegek megkülönböztetésére, néhány kutató, például Thomson és Wilson példáját követve. De mivel akkoriban sem bűnözők, sem erkölcsi fogyatékosok nem álltak rendelkezésemre megfigyelés céljából, ami figyelemre méltó körülmény volt, mivel a bűnözőt akartam kiindulási pontomnak tekinteni, és mivel szkeptikus voltam a francia és angol szerzők által annyira hangsúlyozott erkölcsi elmebetegek létezését illetően, akiknek bizonyításai azonban sajnálatos pontatlanságot mutattak, inkább a kísérleti módszert akartam alkalmazni az elmebetegek, bűnözők és normális egyének közötti különbségek, mint az analógiák tanulmányozására. Azokhoz hasonlóan azonban, akiknek lámpása másoknak világít az utat, míg ők maguk a sötétben botladoznak, ez a módszer is haszontalannak bizonyult a bűnözők és az őrültek közötti különbségek meghatározásában, hanem inkább arra szolgált,
hogy egy új módszert mutasson a büntetőjog tanulmányozásához, egy olyan kérdéshez, amelyről soha nem gondolkodtam komolyan. Kezdtem halványan felismerni, hogy az a priori tanulmányokat a bűnözésről, amelyeket eddig a jogászok, különösen Olaszországban, rendkívüli éles látással folytattak, fel kell váltani a bűnöző közvetlen analitikus tanulmányozásával, összehasonlítva a normális egyénekkel és az elmebetegekkel. Ezért elkezdtem tanulmányozni a bűnözőket az olasz börtönökben, és többek között megismerkedtem a híres bandita Villellával. Ez az ember olyan rendkívüli mozgékonysággal rendelkezett, hogy híres volt arról, hogy meredek hegycsúcsokat mászott meg egy birkát a vállán cipelve. Cinikus pimassága olyan volt, hogy nyíltan dicsekedett bűncselekményeivel. Halálakor, egy hideg, szürke novemberi reggelen, engem bíztak meg a boncolással, és amikor felnyitottam a koponyáját, az occipitalis részen, pontosan azon a helyen, ahol a normális koponyában a gerinc található, egy jellegzetes mélyedést találtam, amelyet median occipitalis fossa névvel illettem, mivel pontosan az occiput közepén helyezkedett el, mint az alacsonyabb rendű állatoknál, különösen a rágcsálóknél. Ez a mélyedés, az állatok esetében is, összefüggésben állt a vermis hipertrófiájával, amelyet a madaraknál középső kisagyként ismernek. Ez nem csupán egy ötlet volt, hanem egy kinyilatkoztatás. A koponya látványától úgy tűnt, mintha az egész hirtelen, mint egy hatalmas síkság a lángoló ég alatt, megvilágosodott a bűnöző természetének problémája, egy atavisztikus lény, aki személyében reprodukálja a primitív emberiség és az alacsonyabb rendű állatok vadösztöneit. Így magyarázható anatómiailag a hatalmas állkapocs, a magas arcont, a kiugró szemöldökív, a tenyérben található egyetlen vonal, a szemüregek rendkívüli mérete, a fogantú alakú vagy ülőfül, amely a bűnözőknél, a vadembereknél és a majmoknál található, a fájdalomérzékenység hiánya, a rendkívül éles látás, a tetoválás, a túlzott tétlenség, orgiák iránti szeretet, valamint a gonoszság iránti ellenállhatatlan vágy, a vágy, hogy ne csak az áldozat életét oltsa ki, hanem a holttestet is megcsonkítsa, a húsát széttépje és a vérét igya. Ezt a merész hipotézist tovább erősítette a Verzeniről, egy szadizmusért és nemi erőszakért elítélt bűnözőről végzett tanulmányom eredménye, aki a primitív kannibálok kannibalista ösztöneit és a ragadozó állatok vadászatát mutatta. A bűnözés rendkívül összetett problémájának különböző részei azonban ezzel még nem oldódtak meg teljesen. A végső kulcsot egy másik eset adta, Misdea esete, egy körülbelül 21 éves fiatal katona, aki nem volt intelligens, de nem is gonosz. Bár epilepsziás rohamok gyötörték, néhány évig szolgált a hadseregben, amikor hirtelen, valami triviálisokból megtámadta és megölte 8 felettesét és társait. Szörnyű tettét végrehajtva mély álomba zuhant, amely 12 órán át tartott, és ébredéskor úgy tűnt, hogy nem emlékszik a történtekre. Misdea, miközben a legvadabb állattípust képviselte, emellett az epilepszia összes tünetét is mutatta, amely örökletesnek tűnt családja összes tagjánál. Felvillanó gondolatom volt, hogy sok olyan bűnözői jellemző, amely nem tulajdonítható az atavizmusnak, mint például az arca szimmetriája, az agyi szklerózis, az impulzivitás, a pillanatosság, a bűncselekmények periodicitása, a gonoszság iránti vágy, az epilepsziára jellemző morbid jellemzők, amelyek az atavizmusnak köszönhetően keverednek másokkal. Így rajzolódtak ki munkám első klinikai körvonalai, amely addig teljes egészében antropológiai volt. A klinikai körvonalak megerősítették az antropológiai kontúrokat, és fordítva. Mert a legnagyobb bűnözők epilepsziásoknak bizonyultak, másrészt az epilepsziások ugyanazokat az anomáliákat mutatták, mint a bűnözők. Végül kiderült,
hogy az epilepszia gyakran reprodukálja az atavisztikus jellemzőket, beleértve az alacsonyabb rendű állatokra jellemzőket is. Ezt a szintézist a nagy zsenik gyakran egyetlen ihletből sikerült létrehozniuk, de a hibák kockázatával, mert a zseni is csak ember, és sok esetben tévesebb, mint embertársai, én fokozatosan, különböző forrásokból, a normális egyén, az elmebeteg, a bűnöző, a vadember és végül a gyermek tanulmányozásából, vezettem le. Így, a büntetőjogi problémát a legegyszerűbb kifejezésre redukálva, megoldása könnyebbé vált, ahogyan az embriológia tanulmányozása is nagy mértékben megoldotta a teratológia látszólag furcsa és rejtélyes rejtélyét. De ezek a kísérletek eredménytelenek maradtak volna, ha nem lett volna egy szilárd jogászokból álló falánk, orosz, német, magyar, olasz és amerikai, akik megtermékenyítették a csírát azzal, hogy kijavították a sietős és egyoldalú következtetéseket, megfelelő reformokat és alkalmazásokat javasoltak, és ami a legfontosabb, az én bűnözőkre vonatkozó elképzeléseimet alkalmazták az egyéni és társadalmi megelőzésre és gyógyításra. Enrico Ferri volt az első, aki felismerte, hogy a vele született epilepsziás bűnözők nem alkotnak egyetlen fajt, és hogy ha ez a csoport visszavonhatatlanul a kárhozatra van ítélve, mások bűncselekményei csak rövid ideig tartó elmezavarok, amelyeket a körülmények, a szenvedélyek vagy a betegségek okoznak. Új típusokat hozott létre, az alkalmi bűnözőt és a szenvedélyből bűnözőt, és átalakította a büntető törvénykönyv alapjait azzal a kérdéssel, hogy igazágosabb-e a törvényeket a tényekhez igazítani, mint a tényeket a törvényekhez, kizárólag, hogy elkerüljék azok nyugalmának megzavarását, akik nem voltak hajlandók figyelembe venni ezt az új elemet a tudományos területen. Ezért félretéve azokat az elvont formulákat, amelyekért a nagy tehetségek hiába sóvárogtak, mint a szomjas utazó a sivatagi déli bábláttán, a modern iskola hívei arra a következtetésre jutottak, hogy a büntetéseknek a hosszabb időtartammal és a társadalmi biztonsággal arányosan csökkentenek kell a gyalázatosságukat és a kegyetlenségüket. A gyalázat helyett hosszabb elszigeteltséget írtak elő, és azokban az esetekben, amikor az ideggyógyászok nem tudtak dönteni a bűnösség és az elmezavar között, egy köztes intézményt javasoltak, amelyben egyaránt figyelembe vették a kegyes bánásmódot és a társadalmi biztonságot. Hangsúlyozták továbbá bizonyos intézkedések fontosságát, amelyeket addig mindenki puszta elméletnek vagy elérhetetlen kívánságnak tartott. A bűncselekmények megelőzését azok forrásának felkutatásával, a házasságtörés visszaszorítását célzó vállási törvényeket, az erőszakos bűncselekmények megelőzését célzó alkoholellenes törvényeket, a rászoruló gyermekek számára létrehozott egyesületeket és a lopások visszaszorítását célzó szövetkezeteket. Mindenekelőtt ragaszkodtak azokhoz a, sajnos mára már elavult, szabályozásokhoz, amelyek az agresszor költségére kártérítést biztosítanak az áldozatnak, hogy a társadalom, miután egyszer már megszenvedte a bűncselekményt, ne legyen kénytelen anyagi károkat is elszenvedni a bűnelkövető fogvatartása érdekében, kizárólag egy olyan elméleti elv tiszteletben tartása érdekében, amelyben senki sem hisz, és amely szerint a börtön egyfajta keresztelőmedence, amelynek vizében mindenféle bűn lemosható. Így a bűnügyi antropológia építménye, amely eleinte korlátozott volt, fokozatosan kiterjesztette falait, és magába foglalta a gyilkosságok, a politikai bűncselekmények, a bankvilághoz kapcsolódó bűncselekmények, a nők által elkövetett bűncselekmények STB speciális tanulmányozását. De alig rakták le az első követ, amikor Európa minden tájáról felcsaptak azok a rágalmazások és hamis állítások, amelyek mindig követik a merész újításokat. Vádoltak minket azzal, hogy a bűncselekmények büntetlenségét akarjuk hirdetni,
minden bűnöző szabadon bocsátását követeljük, nem vesszük figyelembe az éghajlati és faji hatásokat, és azt állítjuk, hogy a bűnöző örökre rabszolgája az ösztöneinek. Holott a modern iskola éppen ellenkezőleg, hatalmas lendületet adott a statisztikusok és szociológusok kérdésekkel kapcsolatos munkájának. Ez egyértelműen kiderül a Criminal Man harmadik kötetéből, amely a modern kriminológusok és az én saját gondolataim összefoglalását tartalmazza. Egy nemzet azonban, Amerika, melegen és szimpatikusan fogadta a modern iskola elképzeléseit, amelyeket gyorsan gyakorlatba is ültettek, és amelyek ragyogó eredményeket hoztak emiatt, valamint tekintettel arra, hogy Amerikában nem áll rendelkezésre művein teljes fordítása, a bűnöző, férfi és nő, valamint a politikai bűnözés, a fordítás és a terjesztés egyaránt nehéz ezeknek a köteteknek a terjedelme miatt, örömmel fogadom ezt az összefoglalót, amelyben a főbb pontokat pontosan és gondosan elmagyarázza lányom, Gina, aki gyermekkora óta velem dolgozik, látta, ahogy tudományom építménye körről körre emelkedik, és osztozott aggodalmaimban, sértéseimben és diadalmaimban. Akinek segítsége nélkül talán soha nem láthattam volna ennek az építménynek a befejezését, sem alapelveinek alkalmazását.